Ennek az egész külföldi befolyásolási történetnek a kulcseleme a pénz. A magyar baloldali média támogatása az Orbán kormány megbuktatásának egyfajta kísérlete, erre tett nyilvánvaló törekvés, és ehhez pedig megfelelő pénzügyi csatornákat alakítottak ki. Jellemzően iskolákban igyekeznek érzékenyíteni a dolgozókat, tanárokat. Ez egy ilyen elvileg jogállamisági, civil támogatási program, de hát nyilvánvalóan látjuk és tudjuk, hogy ezek mögött gyakorlatilag az Orbán kormány megbuktatásának a szándéka húzódik. Nyilvánosságra került beszélgetésekből a baloldali médiumok szinte semmit nem idéztek. Ők csak arra voltak kíváncsiak, hogy milyen körülmények között készültek ezek az interjúk. A tartalmát azt nem firtatták, talán nem véletlenül. USAID botrány, a Magyar Nemzet tényfeltáró dokumentumfilmje. Hosszú évek óta ösztűz alatt áll Magyarország. Súlyos pénzek érkeznek hazánkba külföldről azért, hogy kívülről megbuktassák a szabad választásokat hatalmas fölénnyel megnyerő Fidesz-KDNP kormányt. Mindenre pedig a tengeren túlon kirobbant úgynevezett USAID botrány adott az évelején újabb, megkérdőjelezhetetlen bizonyítékot. Második elnöki időszakát január végén kezdte meg Donald Trump, aki néhány nappal később, február elején jelentette be, befagyasztja a USAID, vagyis az Egyesült Államok Nemzetközi Fejlesztési Ügynökségének kifizetéseit. Ez az a szervezet, amely különféle segélyakciók mellett világszerte a legkülönfélébb szervezeteket és médiumokat pénzelt, hogy terjessze az amerikai kormány szerint helyes ideológiát. A Trump adminisztráció elzárta a USAID-es amerikai pénzcsapokat. Ezzel gyakorlatilag megszűnt az álcivil szervezetek kormányszintű külföldi támogatása. Will be ending the flagrant waste of taxpayer dollars. Trump gyors lépése idehaza is éreztette a hatását. Pánikba estek a magukat függetlennek mondó civil szervezetek, pánikba estek a magukat objektívnak mondó médiumok. A USAID botrány nyomán egyre több részlet látott napvilágot, és összeállt a kép. Kiderült, hogy amit korábban sokan csak kitalációnak tartottak, az igaz. A Szuverenitásvédelmi Hivatal nemrég megállapította, hogy 2022-től eltelt pár évben csak ebben az időszakban legalább 23 milliárd forint befolyásolási célú támogatás érkezett az Egyesült Államokból és Európából. De ez könnyen lehet, hogy csak a jéghegy csúcsa, még meg kell nézni azokat, hogy főleg a magánforrásokból, például a Sorosségtól még mennyi pénz jöhetett. Ennél még nagyságrendileg is több lehet ez az összeg, bár Magyarországon azért ezt sem nevezném elhanyagolhatónak. Kezdjük Sorosékkal. Ők ugyanis már leleplezték magukat. Soros György néhány fegyverhordozója pár évvel ezelőtt, abban a tudatban, hogy csupán magánbeszélgetésről van szó, gyakorlatilag lebuktatta a rendszert. Elmondták ugyanis az igazat. Talán kevesen emlékeznek a Magyar Nemzet 2022-es cikk sorozatára, amelynek főszereplői különböző NGO-k vezetői és újságírók voltak. A cikk sorozat alapja a Magyar Nemzethez e-mailen eljutatott adathalmaz volt, amely több tucat Skype interjút is tartalmazott. Ezeken a Skype interjúkon többnyire olyan beszélgetések voltak rögzítve, amelyen különböző NGO-k vezető munkatársai, illetve újságírók beszélgettek egy ismeretlen személlyel. Az egyik ilyen beszélgetés főszereplője az a Soros Alapítványnak, az Open Society Foundationsnek az igazgatója volt, Andrej Nosko, aki kendőzetlen őszintességgel beszélt arról, hogy gyakorlatilag miképpen is működnek Magyarországon. A beszélgetésből kiderült egyebek mellett az, hogy ő tulajdonképpen 10 millió dolláros költségvetés felett diszponál. El tudjuk képzelni, hogy ez milyen összeg, tehát gyakorlatilag 3600 millió forintról beszélünk éves szinten. When I worked in the foundation, that there would be a foreign journalist coming, and they would write an email to even me or someone at the foundation asking like, oh, can you recommend someone to talk to? And obviously, people with a certain bias would recommend their own friends or colleagues or people with a similar persuasion. Andrej Nosko, az Open Society Foundations, vagyis a Soros Alapítvány volt igazgatója, elismerte, hogy a tudósítások elfogultak. Külföldi újságírók rendszeresen az alapítvány embereitől vártak útmutatást arra, hogy kivel beszéljenek. Nosko arról is beszélt, hogy számos alkalommal megtörtént, hogy újságírókat bérelt fel. With reputable journalists, they would not necessarily be asking for fee.
they would be asking for, generally to cover the cost. So, if they need to travel somewhere, then you pay for the accommodation, you pay for the interpretation, you pay for the travel expenses, and maybe some per diems. So we would be talking in terms of like thousands of euros. Egy másik aktivista, Dalibor Rohács, az American Enterprise Institute, az AEI munkatársa egyenesen azt mondta, hogy az uniós források folyósításáról szóló döntéseknél az illetékesek elsősorban azt veszik figyelembe, hogy az adott állam mennyire működik együtt Brüsszellel, mennyire kezelhető, nem pedig olyan szempontokat, mint a valódi korrupció. Also, Poland and Hungary, I think they have inserted themselves recent years in these pan-European discussions about immigration and multiculturalism and social progressivism versus liberalism in ways that have just put them at odds with, Berlin and Paris and Brussels, and that has, I think, contributed to these reactions. Beszéljünk egy kicsit az Amnesty International Magyarország korábbi igazgatójának szavairól is. Jenei Orsolya a témában elmondta, a Magyarországra látogató külföldi újságírókkal kapcsolatban az alapítványnak egyetlen célja volt. Azt igyekeztek elérni, hogy az újságírók elfogult jelentésekről cikkezzenek. If you have foreign media contacts in Hungary, then you treat them a little bit like VIP, and so you make them specific, you treat them specifically. It depends on if they are reporters that are residing in Budapest, and definitely you are going to go out and have breakfast with them and treat them nice. And for example, if we issue a report, make sure that you present to them with food and with then they are likely to write about it if also there's a communication package. De Jenei Orsolya mondott még cifrábbat is. Az Amnesty akkori igazgatója megdöbbentő információkat közölt, amikor elárulta, hogy közel egy tucatnyi ország nagykövetségével működtek együtt különböző projektekben. The first time embassies organized in a group that went on a Pride March was my idea and our organization. Another initiative was that we coordinated again embassies, and we asked them to specifically stand up for the rights of the transgender. Asbóth Márton, a Társaság a szabadságjogokért, azaz a TASZ egyik projektvezetője 2022-ben arról beszélt, hogy a civil szervezeteknek, így nekik is, teljesen biztonságos Magyarországon működniük. Currently, it is safe to work here, and actually there were no scenes like, police officers coming to an NGO's office or freezing bank accounts or so these very Russian situations never happened before in Hungary, and I trust it wouldn't. A legszebb az egészben azonban az, hogy a nyilvánosságra került beszélgetésekből a baloldali médiumok szinte semmit nem idéztek. Ők csak arra voltak kíváncsiak, hogy milyen körülmények között készültek ezek az interjúk. A tartalmát azt nem firtatták, talán nem véletlenül. De ez már a múlt. Most dübörög a Trump adminisztráció, a USAID botránnyal pedig feltárult, hogy amerikai kormányzati pénzből milyen ideológiai agitációt végzett szerte a világon a Biden kormány, és hogy hogyan működött az amerikai mély állam. Amerikában egy nagyon jól látható mélyállami struktúra épült föl, már akik ezt működtetik, már a mélyállam vagy a háttérhatalom szót sem szeretik ugye használni, sőt hallani sem. Just listen to some of the appalling waste we have already identified. $8 million to promote LGBTQI+ in the African nation of Lesotho. $8 million for making mice transgender. $10 million for male circumcision in Mozambique. $20 million for the Arab Sesame Street in the Middle East. $250,000 to increase vegan local climate action innovation in Zambia. And $101 million for DEI contracts at the Department of Education, the most ever paid, nothing even like it. Ennek az egész külföldi befolyásolási történetnek a kulcseleme a pénz.
mégpedig két forrásból, az Egyesült Államokból, illetve Brüsszelből, az Európai Bizottságtól. Két nagy rendszerről, és azon belül sokféle finanszírozási struktúráról beszélünk. A politikai korrupciós mechanizmus több helyről fejti ki a tevékenységét. Az egyik az éppen felszámolás alatt lévő washingtoni központ, a másik pedig a brüsszeli. De ezek mellett létezik egy budapesti lerakat is. A USAID botrány kirobbanásának fő oka is az volt, hogy az amerikaiak Trump elnökkel az élen megelégelték, hogy az Egyesült Államok adófizetőinek a pénzét ködbe burkolózó pénzemberek költötték. There's no reason for USAID when you look at the politicians that have been in there sucking the blood out of it, when you look at all of the fake deals. I mean, look, all you have to do is get a list of all of the things you can see by the heading. It's fake, it's fraudulent, it's probably kickbacks where they send the money and then it gets kicked back to the person that sent it. Egy érdekes színfoltja az egésznek a USAID, az Egyesült Államok Nemzetközi Fejlesztési Ügynöksége, amelynek a vezetője talán bő 2 évvel ezelőtt télen itt járt, Samantha Power, egyébként David Pressman korábbi New York-i főnöke, és azt mondta, hogy ő nem találkozott politikusokkal. Jó, nem találkozott politikusokkal, de szépen megfinanszírozzák a USAID keretei között az ellenzéki civil, vagy ha tetszik álcivil szférát, és az úgynevezett független sajtót. Olyan pénzügyi eszközöket használnak Magyarországgal szemben, amelyekkel befolyásolni akarják ennek a demokratikusan, többször is újraválasztott magyar vezetésnek a mozgásterét le akarják szűkíteni. Az Action for Democracy tulajdonképpen állatorvosi lóként működő háttérhatalmi intézmény, amelyik nyíltan segítette Márki-Zay Péter és társasága 2022-es országgyűlési kampányát. Ráadásul Márki-Zay Péter volt annyira nem okos, hogy az ebben szereplő személyeket név szerint is elkezdte emlegetni, így aztán ezzel is ráirányította a figyelmet erre a szervezetre, illetve ennek a mögötte működő hálózatra. Azért mondom, hogy állatorvosi ló, mert az Action for Democracy ugye azokból a pénzekből táplálkozik, a National Endowment for Democracy elnevezésű amerikai szervezet, amely egyébként a kongresszus pénzzel csúsztatott, de hát nem szándékolt módon videókból kiderült, hogy a szervezet tanácsadó testületének a tagjai többé-kevésbé nyíltan beszélnek arról, hogy Soros György is a hátterében állt ennek. Not as many as I'd like. None like George. Ezen a ponton idézzük fel, hogy mi is történt a 2022-es magyarországi országgyűlési választások idején. Mint legutóbb a magyar nemzetbiztonsági szervek megállapították, a magyar baloldalhoz akkor nagyjából 4 milliárd forintnak megfelelő összeg érkezett külföldről. 3 milliárdnyi dollár Amerikából, az Action for Democracy-n keresztül. 1 milliárd forintnyi summa pedig egy svájci alapítvány közbeiktatásával. A hatalmas összeg jelentős része a Bajnai Gordon volt szocialista kormányfő nevével fémjelzett Datadat cégcsoportnál kötött ki. Nem véletlenül. A vállalat felelt ugyanis a baloldal 2022-es kampányának fontos elemeiért. A külföldi pénzből emellett milliárdos tétel érkezett a sajtóhoz is. A guruló dollárokból részben lejárató cikkeket finanszíroztak, részben pedig azt, hogy a baloldali médiumok cikkei minél több olvasóhoz jussanak el. A pénz tehát a baloldal kampányát segítette. Vagyis külföldről 4000 millió forintot küldtek az Orbán kormány megbuktatására, és az akkori ellenzéki miniszterelnök jelölt Márki-Zay Péter hatalomba segítésére. Ez vegytiszta és durva beavatkozási kísérlet volt a magyar választásokba, amit Soros György köreiből érkező emberek szerveztek meg, és a pénz egy része is az amerikai üzletembertől származhatott. Pontos mozzanat, hogy lényegében emiatt az akció miatt jött létre 2024-ben a Lánci Tamás vezette Szuverenitásvédelmi Hivatal. De térjünk vissza a USAID-hez.
Amikor a USAID elindította a közép-európai programját, a CEP-t, nem csupán amerikai kormányzati szereplőkkel, de az Európai Bizottsággal és az érintett országok amerikai nagykövetségeivel is együttműködtek. Érdekes módon azonban a célba vett országok kormányait, állami intézményeit nem tájékoztatták, sem a program céljáról, sem pedig azokról az eszközökről, amelyeket a programban résztvevő vállalatok, alapítványok bevetettek. A USAID program magyarországi korrupciós szálait a Szuverenitásvédelmi Hivatal ismertette jelentésében. A CEP végrehajtásért felelős koordinátor szervezetek egyike a German Marshall Fund volt. Ez a társaság 2023-ban a Soros-féle Rockefeller Foundation-től és az Európai Bizottságtól több mint $1 millió kapott. A GMF magyarországi partnerei között megtalálható a Magyar Helsinki Bizottság és az Emberség erejével Convirtute Humanitatis alapítvány is. Ezek ízig-vérig Soros szervezetek. Ha megnézzük ezeket a figurákat, hogy kik ezek, mik ezek, tulajdonképpen az amerikai háttérhatalmi működésnek egy elég jó mechanizmusát látjuk benne feltűnni. Egyrészt a szervezetek is olyanok, amelyek az 1945 után Európában létrejött amerikai hegemóniát szolgálják. Mondjuk, hogyha azt mondjuk, hogy a NATO a hardware, talán ez egy szemléletes kép, akkor az olyanok, mint a National Endowment for Democracy vagy a German Marshall Fund, azok meg a software, ugye a Lord Ismay, a NATO első főtitkára mondta, hogy mi a NATO célja, az amerikaiak benn legyenek Európában, a németek lenn, az oroszok meg kint. Tehát a German Marshall Fund meg ennek az amerikai hegemóniának a megerősítését szolgálják, és persze ennek az ő léptékükben egy kis leágazása Magyarország, de azért 23 milliárd forint az azért sok pénz Magyarországon, tehát itt egy komoly befolyásolásról beszélhetünk az elmúlt években. Társaság a szabadságjogokért, Amnesty International, Magyar Helsinki Bizottság, Transparency International, Labris Egyesület, Patent, csak néhány azok közül a civilnek mondott szervezetek közül, amelyek pénzt kapnak vagy más módon kapcsolódnak a külföldről támogatott magyar szereplők világához. De róluk majd később. Előbb lássuk a nagy halakat. Az Emberség erejével alapítvány működése a rendszeriskola példája. 2025 első negyedévéig több mint 365 millió forintot osztott szét 276 pályázó szervezet között. Azzal a céllal, hogy ellensúlyozza a politikai nyomásgyakorló szervezetek finanszírozásának átpolitizáltságát, a párbeszéd és az érdekérvényesítés fokozatos ellehetetlenítését. Az alapítvány 2017 és 2020 között évi több mint 100 millió forintot kapott Soros György alapítványától, az Open Society Foundation-től. Ebből a pénzből indult az erősödő civil közösségek program is, amelyet 2023-tól már a GMF-en keresztül a USAID és az Európai Bizottság finanszírozott. Röviden: Soros, Amerika, Brüsszel. Miután a finanszírozás módszere már ismert, jöjjenek a szereplők. A Soros-féle lerakat egyik legfontosabb szereplője az Ökotárs alapítvány, amely többet magával tölt be pénzosztó szerepet a hazai civil szervezetek kiszolgálására. Immár 30 éve. Brüsszel 2023-ban 1,6 milliárd forintnak megfelelő összeget nyitott meg pályázati forrásként a civil szervezetek számára. Ugye az Ökotárs alapítványnak az elnöke, vagy vezetője, Móra Veronika, például róla ugye tudni kell, hogy itt miközben ők civilnek nevezik magukat, konzekvensen is kikérik maguknak, amikor azt mondja rájuk bárki, hogy ők politizálnak méghozzá kőkeményen és külföldi érdekek mentén. Azt, hogy például 2018-ban, amikor volt ez a Mi vagyunk a többség nevű ilyen tüntetés sorozata a parlamenti választások után, annak az egyik élharcosa, több helyen felszólaló is volt, Stop Soros kampány elleni fellépésekben, amikor ők úgy érezték, hogy hát meg kell védeni a Soros-féle szervezeteket. Az Ökotárs mellett az Autonómia Alapítvány, a Kárpátok Alapítvány Magyarország és a Közösségfejlesztők Egyesülete is fontos szerepet tölt be a pénzosztásban. Az Európai Unió Polgárok, Egyenlőség, Jogok és Értékek, röviden CERV elnevezésű programjában résztvevő szervezetek, az Ökotárs akkori közleménye szerint a jogállamiság, a demokrácia, az egyenlőség, valamint az emberi jogok védelmére és népszerűsítésére tervezték elkölteni a pénzt. És hogy mindez mit jelent a gyakorlatban? A kormány elleni fellépés minden lehetséges eszközzel. Az Európai Bizottságtól van az az úgynevezett CERV program. Ez egy ilyen elvileg jogállamisági, civil támogatási
program, de hát nyilvánvalóan látjuk és tudjuk, hogy ezek mögött gyakorlatilag az Orbán kormány megbuktatásának a szándéka húzódik, csupa olyan tevékenységet, aktivitást folytatnak, ami ebbe az irányba mutat. Szintén az Ökotárs volt az egyike azon 9 szervezetnek, amely az Európai Bizottság által közzétett 2023 évi országjelentéshez észrevételeket fűzött. És most vegyünk egy nagy levegőt. Az Ökotárs mellett az Amnesty, az Ötvös Károly Intézet, a Transparency, a K-Monitor, a Mérték Média elemző műhely, a Political Capital, a TASZ és a Magyar Helsinki Bizottság is részt vettek a 4. fejezet megalkotásában. A névsor önmagáért beszél. 1-től 1-ig a Soros hálózat szereplői és erősen kormányellenes szervezetek. A brüsszeli értékelés így persze nem is lehetett más, mint elmarasztaló. A magukat civilnek mondó, valójában a politikai nyomásgyakorlás eszközeiként használt szervezetek 2010 óta rendre előkerülnek, ha az Orbán kormányt kell kritizálni. A módszer pofon egyszerű. A szervezetek egyszerre, de leginkább egymás után a nyilvánosság elé lépnek és közlik, hogy a kormány aktuális intézkedése durván megsérti az EU értékeit. Ezt az amerikai és brüsszeli pénzt is zsebretevő sajtótermékek pedig részletesen megírják. Aztán Brüsszel felfigyel a civilek és a szakmainak mondott, valójában a saját maga által finanszírozott kritikákra, és azokat megpróbálja arra felhasználni, hogy az Orbán kormányt más politikára kényszerítse. Az unió fellépését, adott esetben büntetését. Aztán a Brüsszelből is fizetett magyar sajtó nagy csapásszámmal bemutatja. A civilnek mondott szervezetek pedig értelmezik, véleményezik, amiről aztán a baloldali sajtó újra cikkeket és videókat készített. Ennek az együttműködésnek az ékes példája volt a 2018-as Sargentini jelentés. A dokumentumok elfogadásakor az Európai Parlament liberális képviselői hosszan, felállva tapsolták, egyesek még csókolgatták is Judith Sargentini holland képviselőt, aki láthatólag el is érzékenyült. A szimpadias esemény abban az Európai Parlamentben játszódott le, amelyben a DC Leaks nevű szivárogtató portál szerint 2014 és 2019 között a Soros-féle alapítvány az Európai Parlament 751 képviselőiből 226-ot tartott számon megbízható szövetségesként. Vagyis akkoriban Soros Györgynek volt a legnagyobb frakciója az EP-ben. Ezek a kormányellenes civil szervezetek a Sargentini jelentés végén vannak felsorolva, mint olyan entitások, amelyek hozzájárultak a dokumentum összeállításához, információkkal segítették azt, és itt tulajdonképpen jól beazonosítható az a 200-300 kormányellenes civil szervezet, akikről szó van. Ami lényeges a Sargentini jelentésben, hogy számos olyan hazugságot tartalmaz, amit látszik, hogy kifejezetten azért tettek bele a dokumentum készítői, hogy lejárassák ezzel a magyar kormányt. Ilyenek például azok a vádak, amikor szisztematikus rasszizmussal, illetve a rasszizmus vágyával illetik a kabinetet. Kifejezetten hazugság a Sargentini jelentésnek az a része, amikor arról írnak, hogy a magyar gárda, illetve a roma gyilkosságok az Orbán kormány idejében folytatták a tevékenységet, illetve ekkor történtek. Ugyanilyen képtelen vád a Sargentini jelentésben az antiszemitizmus vágya, hiszen Magyarország stratégiai partnere Izraelnek, és szerencsére a magyarországi antiszemita támadások vagy incidensek szinte a nullához közelítenek, sosem voltak még ilyen alacsonyak. Ha az a kérdés, hogy az elmúlt években a magyar média hány szereplője kapott támogatást az Európai Uniótól, valamely soros szervezettől, vagy a demokraták által vezetett Egyesült Államok kormányától, akkor egy meglehetős terjedelmes listát kapunk. A médiumok alapvető hasonlósága, hogy a baloldali nyilvánosságot, helyesebben a magyar nyilvánosság baloldali felét dominálják, uralják, meghatározzák cikkeikkel, álláspontjukkal. És ha már álláspont, ezek a médiumok mind kormányellenesek, mind kormánykritikusak. Te is adtál pénzt a Telexnek, a 444-nek vagy az Átlátszónak? Te is mikroadományozó vagy? Rossz hírem van, téged átvertek. Valójában nincs nekik szükségük a pénzedre, de csak a függetlenség álcájához kell lesz nekik. Több 100 milliós vagy éppen milliárdos bevételeik túlnyomó részt amerikai kormányzati szervektől és az Európai Bizottságtól származnak. Kiderült, hogy ezek külföldi pénzből fizetett propagandatermékek, amelyek csak a USAID nevű ügynökségtől dollármilliókat kaptak közvetlenül vagy közvetítőkön keresztül. Hihető, hogy az Egyesült Államok dollármilliókat költ el elvárások nélkül?
A támogatások nagyságát a pénzügyi kerülőutak, például az Európai Uniós szereplők miatt nem mindig könnyű a nyilvános adatok alapján megállapítani. Nincs sok kérdés ugyanakkor a leginkább baloldali elfogultságú Szabad Európa kapcsán. A médiumot ugyanis 100%-ban Washingtonból tisztán amerikai költségvetési pénzekből működtetik. Hogy ez meddig marad így, az erősen kérdésessé vált, azzal, hogy Trump elnök elzárta a tengeren túli pénzcsapokat. A médiatámogatások ügyében a tisztánlátást segíti a szuverenitásvédelmi hivatal már idézett jelentése. Ez is utal arra, hogy az eddig hazánkba gurított dollárok legnagyobb haszonélvezője a Telex. A lap újságíró képző akadémiáját ugyanis az USA külügyminisztériumának egyik hivatala több mint $740,000, azaz majdnem 300 millió forinttal finanszírozta. De komoly pénzekben részesült Washingtonból, közelebbről a USAID közép-európai programjából az Átlátszó, a Direkt36 és a 444.hu is. Az utóbbi saját maga írta meg, hogy kiadója, a Magyar Yeti Zrt. Részt vett az Egyesült Államok költségvetése által finanszírozott programokban. Ezek a források pedig éves költségvetésük 2-4%-át tették ki. Ha a lap beszámolóját valósnak fogadjuk el, ez több mint 10 millió forintot jelent. Ám a Szuverenitásvédelmi Hivatal szerint ez az arány bizonyíthatóan nem igaz. A helyzet úgy áll, hogy többféle pénzügyi stratégia, finanszírozási módszer alakult ki az elmúlt években ebben a tekintetben. Először is vannak direkt utalások, direkt finanszírozás. Ennek egyik legnyilvánvalóbb esete, amikor közvetlenül amerikai kormányzati szervezetektől érkezik pénz magyar sajtótermékekhez. Erre jó példa a Telex, amely egy kormányzati háttérintézménytől, amerikai kormányzati háttérintézménytől kapott 300 millió forintnak megfelelő dollárt a Telex Akadémia nevű szervezet kialakítására. A Szuverenitásvédelmi Hivatal jelentése szerint a USAID azt tervezte, hogy 2025 tavaszáig, alig több mint egy év alatt csaknem 320 millió forinttal támogatja az ellenzéki médiát. A tavaly kihirdetett első pályázati körben csaknem 116 millió forintot osztottak ki. A másodikban több mint 30 milliót ítéltek oda a baloldali média szereplőinek. A harmadik körben felajánlott 173 millió forinttól viszont elestek a nyertesnek kikiáltott szerkesztőségek és politikai nyomásgyakorló szervezetek. Az új amerikai kormányzat ugyanis felfüggesztette a USAID források finanszírozását. Az elmúlt években több magyarországi nagyváros helyi médiája is külföldi dotáció, támogatást kapott. A debreceni lapnál érdemes megállni egy pillanatra. A Debreciner esete ugyanis tulajdonképpen iskola példa. A Soros hálózat régóta építi idehaza a vidéki ellenzéket és annak médiáját, különösen a kormánypártok erős várának számító Debrecenben. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint hogy a Debreciner szerkesztősége eleve egy Soros hálózathoz kapcsolódó központban található. A lapot kiadó egyesület vezetésében egy Soros világhoz köthető ember ült, a civil szervezet pedig $10 000 kapott, korábban magától a Soros alapítványtól. A vidéki médiaépítkezés ékes példájaként említhető meg a szombathelyi Nyugat.hu, amelynek már a 2019-es önkormányzati választás előtt komoly forrást küldött a Soros-féle alapítvány. De nem szabad kihagyni a sorból a Szegedert sem, amelyik szintén látott pénzt ugyaninnen. A Soros hálózat anyagi támogatása segítette a kecskeméti Ketchupot is. A Szabad Pécs máshogy csinálta, de mégis ugyanúgy. A pécsiek a Soros univerzumhoz sorolható különféle szereplőkkel, például a Transparency International magyar szervezetével, vagy éppen a TASZ-szal működtek együtt. Meglepődik valaki azon, hogy a Debreciner, a Szegeder, a Nyugat.hu és a Szabad Pécs az amerikai nagykövetség sajtópályázatán is nyert milliós támogatást? A sor itt még messze nem ért véget. Sőt, a legérdekesebb szereplők csak most jönnek. A Direkt36 2015-ben kezdett írásokat publikálni, és már abban az évben felbukkant a támogatók között a Nyílt Társadalom alapítványok. Innentől pedig már nem volt megállás. A portál több olyan nemzetközi médiahálózat munkájába is bekapcsolódott, amelyeket részben szintén a milliárdos finanszírozott. Beszédes, hogy a portál rendszeresen foglalkozik nemzetbiztonsági kérdésekkel. Nem egyszer olyan részletességgel, amely felvetette annak a gyanúját is, hogy ellenérdekelt titkosszolgálati szálak húzódhatnak meg az újságírói munka hátterében. Mindez csak erősíti, hogy a Direkt36 munkatársainak egy részét például ösztöndíj formájában Amerikában képezték. Tökéletesen kirajzolódik a minta
a Partizán esetében is. Az egyre terebélyesedő baloldali médium vezető arca, és egyben alapítója Gulyás Márton szélső baloldali aktivista, aki amerikai kormányzati ösztöndíjjal vett részt képzésen az Egyesült Államokban. A Partizán az elmúlt években jelentős külföldi támogatásokban részesült. A támogatók között szerepel az amerikai kormányzati finanszírozású National Endowment for Democracy, a NED, amely 2022-ben $98,000 biztosított a Partizán országjáró programjára, valamint a German Marshall Fund, amelyik 2021-ben $15,000 támogatást nyújtott. A Partizán mögött álló alapítvány pénzügyi beszámolói alapján a szervezet bevételei hamar jelentősen növekedtek. 2020-ban 5,4 millió forintból gazdálkodtak, míg 2023-ban már több mint 911 millió forintot könyveltek el. A 2023-as bevételek legnagyobb része, közel 573 millió forint pedig külföldi támogatásokból származott. A hazai balliberális média nyugati, elsősorban Európai Uniós és tengeren túli támogatása akkor igazán erős, amikor Washingtonban és Brüsszelben is olyan döntéshozók ülnek, akik az Orbán kormánnyal ellentétes politikai elveket vallanak. Ebből pedig az egyenes következtetés is fakad, hogy a magyar baloldali média támogatása az Orbán kormány megbuktatásának egyfajta kísérlete, erre tett nyilvánvaló törekvés, és ehhez pedig megfelelő pénzügyi csatornákat alakítottak ki. A Magyar Helsinki Bizottság szintén jókora szeletet hasított ki az elmúlt években az uniós pénzekből. A már sokszor említett TASZ-szal közösen nyertek el egy pályázatot összesen 73 millió forint értékben, azzal a céllal, hogy az Európai Unió liberális szellemben született alapjogi chartáját a magyarországi emberi jogi perek központjába helyezzék. Mindezt természetesen a balliberális szabadság jegyében. Egy másik hasonló pályázatban 23 millió forintot nyertek. A Magyar Helsinki Bizottság korábban is kapott uniós forrásokból származó támogatásokat. A 2021-es beszámolóban bevallott EU pénzek összege csaknem 100 millió forint volt. Elsősorban a büntetőbírók érzékenyítésére fókuszáltak. A foglalkozások középpontjában a migránsok, a homoszexuálisok és a társadalom peremén élő egyéb csoportok problémái álltak. És ennek megfelelően a jogvédőkön kívül az említett témákat képviselő szervezeteket is bevonták az érzékenyítésbe. Nagyjából a bíróságok 11 000 dolgozójából olyan 3 000 embert értek el ezekkel a képzésekkel az elmúlt években, tehát elég jelentős aknamunkáról beszélhetünk. Az igazságszolgáltatásban más szélsőséges projektet is elindítottak hazánkban a Soros hálózathoz köthető radikális jogvédők. A radikális jogvédők azt igyekeznek elérni, hogy az állam fizessen kártérítést bűnözőknek, csak azért, mert kényelmetlenül érzik magukat a börtönben. A börtönbiznisz csúcsra járatásának éveiben a Magyar Helsinki Bizottság több mint 100 millió forintos támogatást kapott az Európai Bizottságtól, a Soros hálózattól, valamint az ÓK alapítványtól, részben olyan kampányokra, amelyek a fogvatartottak jogvédelmét, jogtudatosságát, illetve jogérvényesítését voltak hivatottak elősegíteni. Természetesen nem maradhat ki az uniós pénzesőből a hazai migránsbarát NGO, a Soroshoz közel álló Menedék Migránsokat Segítő Egyesület sem. Ők a Város mindenkié felelősségteljes cselekvés a befogadó közösségekért címmel nyert mintegy 33 millió forintot. A program 2023. április 1-én indult. Célja a migránsok integrációja és az antirasszista politika, valamint a diszkrimináció megszüntetése. De ha migrációról van szó, érdemes visszamenni egészen a 2015-ös nagy migrációs válságig. Azzal kavartak nagy port a soros szervezetek, hogy kiderült, hogy a válság mélyítésén dolgoztak. Egyebek mellett az ENSZ és a Brüsszel égisze bábáskodásával, kiadott úgynevezett migránskártyák osztogatásával, ugye anonim kártyákkal osztogattak pénzt az Európába igyekvő migránsoknak, különböző könyvecskékkel, honlapokkal is megkönnyítették azt, hogy illegálisan nagy tömegbe jussanak Európába. Tehát ez komoly szerepet játszott abban, hogy milyen szintű volt végül ez a krízis. Welcome to Europe! Üdvözlünk Európában elnevezéssel információs portált is működtet az Európába tartó migránsoknak a Soros György-féle alapítvány. A honlap több nyelven komplett útmutatót adott mindazoknak a főként közel-keleti, afrikai és ázsiai bevándorlóknak, akik saját hazájuk helyett az Európai Unióban képzelik el a jövőjüket. A portál Magyarországnak külön aloldalt szentelt, ahol azok a nevek és telefonszámok szerepeltek, amelyeket az országba érve érdemes keresniük a migránsoknak szociális ügyekben.
években. És itt vissza is értünk a budapesti lerakathoz. A Menedék Egyesület, illetve a befogadó táborokban tevékenykedő szociális munkásokat ajánlják. Jogi segítség kapcsán pedig elsőként a Magyar Helsinki Bizottság elérhetőségei szerepeltek. Hazánkban a sokat emlegetett TASZ az egyik élharcosa a kábítószer használat dekriminalizálásának. Régóta kardoskodnak amellett, hogy a kannabisz orvosi receptre felírható és így legálisan fogyasztható legyen, de más drogok esetében is jelentősen enyhítenék a használatot büntető jelenlegi szabályozást. A szervezet honlapján több írás is olvasható a témáról. Az egyik például a kannabisz alapú gyógyszereket sorolja fel. Egy másikban pedig arra az esetre is tanácsokat adnak, mit érdemes tenni, ha kis mennyiségű drogbirtoklása miatt kerül valaki összetűzésbe a törvénnyel. Ugye ez összecseng azzal, amit Amerikában végeznek ezek a hasonló szervezetek, ugye a rendőrség leépítése, a bűncselekményeknek a relativizálása és a kisebb büntetési tételei, tehát a drogok terén is hasonló célzattal ügyködnek. Mind emellett a feminizmus és gender propaganda eszméit is terjesztik Soros György szervezetei. Magyarországon az említett eszmék elfogadtatásáért dolgozó szervezetek élharcosai között megtalálható a Patent Egyesület, a Nők a Nőkért Együtt az Erőszak ellen Egyesület, valamint a Labris Leszbikus Egyesület is. A Soros-féle nyílt társadalom alapítványok támogatásával létrejött Patent Egyesület egészen a pedofília mentegetésig ment el a gyermekvédelmi törvény bírálásában. Szó szerint így vélekedtek a témakörről. A gyermekek elleni szexuális erőszakot pedofíliának nevezni félrevezetés. A pedofília fogalmának alkalmazása azt a téves képzetet kelti, hogy a gyermekek elleni szexuális visszaélés betegség következménye volna, holott az elkövetők többsége egészséges lelkiállapotú. Általában van kapcsolatuk felnőtt nőkkel, így tettüket nem pszichés megbetegedésük, hanem hatalmi helyzetük motiválja. A kör által bőkezően támogatott Labris Leszbikus Egyesület az iskolák dolgozóit a felforgató eszmék befogadására igyekszik érzékenyíteni. A szintén a Labrishoz köthető Melegség és Megismerés elnevezésű program keretében szintén számos iskolába jutottak be LMBTQ szervezetek, a szülők hozzájárulása és tudta nélkül. A programhoz kapcsolódó útmutató például arra ösztökéli a tanárokat, hogy a képzés elvégzése után a szexuális és nemi kisebbségeket érintő tartalmakat építsék be az óráikba. Nem is gondolná az ember, hogy hány olyan extrém programot képviselnek ezek a soros szervezetek és NGO-k, amelyek totálisan szembe mennek a józan ésszel, a hagyományos társadalmak értékeivel. A legkirívóbb programok azok az LMBTQ propaganda és a gender propaganda terén futnak. Itt olyan szervezetekre kell gondolni, mint a Patent Egyesület, a NANE, a Labris Leszbikus Egyesület. Tehát ezek az érzékenyítések arról szólnak, kezdve attól, hogy a gyerekek nemi identitását elbizonytalanítják kiskorban, érzékenyítő programok a tanárok részére, tehát nagyon extrém projektekről beszélünk. Tehát például a Labris Leszbikus Egyesület odáig ment, hogy olyan extrém füzetkét fogalmaztak meg, hogy a tanároknak szóló útmutatók mellett például arról írtak, hogy melyek a veszélyes terek a homoszexuális fiúk számára az iskolában, hogyan kell ünnepelni az anyák napját olyan körülmények között, amikor egy gyereknek 2 anyja van, vagy 2 apja. Hosszan lehetne sorolni ezeket a programokat. Az amerikai mintára kialakított Befogadó Terek program részeként készült másik íromány szintén elsősorban a szexuális kisebbségek témakörével foglalkozik. Az Amnesty International Magyarország, a Háttértársaság, a Labris Leszbikus Egyesület, valamint a Budapest Pride által összeállított ajánlások egyebek mellett LMBTQ mellékhelységek telepítését szorgalmazza. Emellett szerintük engedélyezni kellene azt is, hogy a gyermekek azonos nemű párt választhassanak maguknak az iskolai ünnepségeken. Valamint azt is, hogy az iskolás választott, nem pedig a valódi nevükkel kelljen hivatkozni a tanórákon. Idézzük fel egyébként azt is, hogy a Labris ugye néhány éve kiadott egy kifejezetten LMBTQ-s mesekönyvet is a gyerekeknek. Ezzel a tematikával Meseország mindenkié volt a címe, és ugye emlékezhetünk arra, hogy ez elég nagy botrányt kavart. Összegezve tehát a mély állam fényt kapott. Lelepleződtek a rejtett pénzcsatornák, azóta pedig a történelem futószalagon szállítja az eddig hihetetlennek tűnő botrányokat. Amit már biztosan tudunk, külföldről minimum 23 000 millió forint anyagi támogatással próbálták megingatni a konzervatív magyar kormány hatalmát. Pénzt kaptak a civilnek mondott szervezetek, a baloldali médiumok és az idiotizmus határát súroló gender projektek is.
Az pedig, hogy a Szuverenitásvédelmi Hivatal miképpen vizsgázik majd a jövő zenéje. Tény ugyanakkor, hogy nem lenne szerencsés, ha csupán a 2026-os választásokat követően derülne ki, hogy ismét külföldről pénzelték az ellenzék teljes kampányát. Úgy tűnik, a csapat már készülődik. A Datadatot átnevezték. Bajnai Gordon volt kormányfő köre pedig brüsszeli székhellyel megalapította azt a lehetséges formációt, a European Center for Digital Action nevű szervezetet, amelyen keresztül ismét működésbe léphet az ország szuverenitását sértő gépezet.